pillanat, az az óra, midőn megmutathatjátok azt a sok-sok minden jó táncot, mivel készültetek arra, hogy kicsit a szüretnek, a vigasságnak örvendjünk, de ne csak mi, hanem mutassuk meg mindezt a falu népének. Követően színpadi programjaink következnek. Elsőként kérem, fogadják szeretettel Baraska község polgármesterének, Szőlősi Attilának köszöntő gondolatait. Az a speciális helyzet állt elő, hogy barbaraskai vendégeink 160 kilométert utaztak, hogy Baracskára érkezzenek. Ez egy érdekes dolog. A képviselőtestület október 28-án fogja megkötni a testvértelepülési szerződést a felvidéki Barbaracskával, és ebben az együttműködéssel az a célunk, hogy a lakosainknak lehetőséget adjunk majd, hogy megismerjék egymás kultúráját, hagyományait, épített örökségét, és a gyermekeknek is lehetőséget adjunk arra, hogy tanulmányutakon vehessenek részt, megismerjék a felvidéki szokásokat, hagyományokat, és ebben a törekvésünkben minket segít az általános iskola tanári kara is, akiknek egyébként köszönöm a mai programban való aktív részvételt, mind a szervezésben, mind a lebonyolításban. Igazi magyar fogadtatás volt, mint a Marica grófnőben is mondják, a magyar kenyérrel, borral, amit viszünk felvidékre. Nagyon szépen köszönjük! Erőt, tisztességet! Csikót lettem a vásárban, bort is ittam a vasárig, megismertem ott a jó bort, meg a sárig, megismertem ott a sárig. Mennyigéről mennyigére, fáj a szívem egy szökére, megőszül a fejemen a göndörhaj.
emlékezz a szombat esti szavadról. Kedves édes anyám, hogy esik ez magának? Egyetlen egy fiát elviszik katonának. Reggel 8 órakor keselylábú lova lábát pucolja. Este a vaságyon a babáját sirassa. Fehér buszolj a világ, ne jöjj hozzám a világ, gyere hozzám, sötét már, hadd üljek az ölegbe.